őszi hegyek közt. Újra rossz kedvűn, betegen, köhécselni a többiek közt, míg szél üvölt a szirteken. Akik szeretnek, messze vannak, akit szeretek, messze van. És jaj, tán minden veszve van, mondogatom tompán magamnak, míg hallgatom a rengetegnek fenyőbordái, hogy recsegnek, mert ölelgeti óriás karjaival az elmúlás. Elnyújtózom a fekvőszéken, akár csak egy kezdő halott, s nézem az októberi égen a két korai csillagot. Balról aranylángok riadnak, fenséggel gyúl ki Jupiter, míg jobbról bájjal tűzi fel ametiszt fátyolát nyugatnak Vénusz az éteri hetéra. Ó, boldog planéták, mit ér a földi ember csöpp élete, amelynek rossz kín a fele? Akartam lenni csillag én is, a végtelenség gyermeke. Valaki, aki szárny is, fény is, örök szépségek hírnöke. De lehet-e repülni annak, ki teste rabszolgája lett? Kinek már mindenek felett csak hői és kilói vannak, s ki csak csomó, rút, vegyi bomlás. Jaj, sóhajba vesző káromlás dühe ráng romló testemen, az Istenid. Ja, Istenem! De szól a gong, a vacsorára, legfőbb szertartás itt, gyerünk! Illatszert kenek koponyámra, rendben a nyakkendő, az üng, feszülten ül kiki helyére, a vigaszt lessük, storz, derűs simmibe kezd egy hegedűs, dekadens és szőke fejére, a hölgyek gyúlt mosolyt dobálnak, a nagy terem zajos lokálnak, fonák és fájó párja lesz, az esti lázak bárja ez. Vigaszt, mindegy, bölcset, bolondot, csak kínom szebbre fesse át. Imádságot, vagy vadkalandot, egy angyalt, vagy egy bestiát, vagy csak annyit, hogy míg a liften szép asszonyok szállnak velem, eldadoghassam hirtelen. Kérem, én most meghalok itten, legyenek jók Isten nevében, simítsák meg az arcom szépen, anyásan, lágyan, ha lehet. És tiszteltetem az életet.